Sziasztok, én Kennedy vagyok, és hát elérkeztem a legelső videómhoz, méghozzá egy csatorna nyitó videó, amelyben elmondom, hogy mik várhatók, és hogy ki vagyok én valójában. Na tehát akkor Kálnai Zsolt vagyok, 14 éves, igen, elég fiatal, emiatt úgyis basztatni fogtok. 14 éves, most megyek majd 9-be, és hát szeptemberbe, jövő szeptemberbe. És hát, hogy mondjam, még nem tudom, hogy minek akarok tovább tanulni, pedig már le kell adni. Hát én idáig úgy van, hogy tesi szakra, vagy pedig szakásnak fogok menni, itt mezőtúron. Hát mi várható ebben a csatornában, ezen a csatornán? Hát gameplayek, vlogok, és hát egyéb más dolgok, kihívások, és minden más. Na tehát akkor elmondom, hogy mikor lesz a legelső videó ezen kívül. Ugye már van fent egy videóm a csatornán, az egy kártyatrükk, de hát az elég gáz lett, azt majd le is fogom szedni. Le is szedtem. Hát holnap vagy holnap utáni napon várható egy gameplay, méghozzá a FIFA 14, amelyben karriermódot fogok vinni a Real Madriddal, vagyis hát idáig úgy van, de az is lehet, hogy csak így baromkodok, és hát egy barátságos meccseket játszok meg ilyenek. Sőt, az első meccs az biztos is, hogy barátságos lesz, és majd ott eldöntitek, hogy kell-e ilyen videó, vagy nem. Nyilván ugye vagy csütörtökön, vagy pénteken lesz fent a gameplay, és ugye vlogok pedig szinte napi szinten lesznek, kihívások pedig minden hétvégén, kivéve vasárnap, tehát minden szombaton lesz kihívás is. Az intromat ugye láthattátok a legelején, de most viszont itt is megtekinthetitek. Tehát ez lesz, hogyha ilyen vlogos videót csinálok, és itt pedig, hogyha gameplay videót. Tehát 2 darab introm lesz, hát remélem, hogy tetszeni fog. Ugye a csatorna címe végül is, és neve az, hogy Kennedy Gameplay, nem csak gameplayek lesznek, csak már megterveztem az intrót is, és tehát így Kennedy Gameplay lesz a nevünk, de lesznek vlogok is ugyanúgy. Hát ennyi lett volna ez a videó, köszönöm, hogy megnézted, ha nem tetszett, akkor nyomj egy dislike-ot, ha tetszett, akkor nyomj egy like-ot és iratkozz fel. Sziasztok!